Sziasztok, én Bence vagyok, a Műszaki és Informatikai Kararca itt a Pécsi Egyetemisták magazinjánál. Ebben a videóban elmesélem nektek, hogy miért is szeretnék igazából műsorvezető lenni, mert azt most már bizonyára tudjátok, hogy ez az álmom és ez a vágyam, viszont azt, hogy ez az egész honnan indult, azt még nem. Úgyhogy, hogyha érdekel titeket, akkor tartsatok velünk. Az általános iskolai tanulmányaim alatt kerültem egyébként szorosabb kapcsolatba a szerepléssel. Ott például a március 15-i ünnepségeken is részt vettem, én voltam Petőfi, vagy például a betlehemi játékokban. Ugyanakkor 8. osztályban rám akasztották úgymond azt a szerepet, de egyébként ez nem volt teher egyáltalán, ugyanis nagyon élveztem, bár kicsit tartottam tőle, én voltam a télapó. Az egyébként egy meghatározó pont volt az életemben, hogy én voltam a télapó, ugyanis szeretem egyébként a gyerekeket, szóval a kis picurkákat, és ott jöttek, és nagyon, nagyon jó volt eljátszani, úgymond, hogy én vagyok a Mikulás. És egyébként annyira nagy sikere volt annak, szóval annyira bevált télapó voltam, hogy vissza is hívtak rákövetkező évben, amikor már ugye középiskolába tanultam. Még tudatosabban egyébként a középiskolában kezdett el foglalkoztatni az, hogy műsorvezető legyek, ugyanis elkezdtem hallgatni Magyarország leghallgatottabb reggeli műsorát, a Morning Show-t, valami megfogott Balázs stílusában, és hát igazából ott döntöttem el, hogy akkor én meg szeretném tanulni ezt a szakmát, és hát onnantól kezdve egyébként Balázs a példaképem. Olyannyira egyébként, hogy egy műsor keretén belül találkozhattam személyesen is Balázsral. Ez hatalmas megtiszteltetés volt, és egy hatalmas nagy löketet adott arra, hogy elkezdjem és kitanuljam ezt a pályát, ugyanis ott olyan dolgokat láttam, hogy hogyan készül egy televíziós showműsor, hogy zajlik egy hatalmas showműsornak a forgatása, és ez nagyon-nagyon érdekelt engem, és nagyon-nagyon megtetszett. Tudjátok, ezután döntöttem el azt, hogy mindenképpen szeretnék az RTL házatáján sürgülődni, és különböző műsorokban jelen lenni, ezért jelentkeztem castingokra, például az X-faktorba is így jutottam el, ahol hangom ugyan nem volt nagyon sok, de ez számotokra is kiderült a Google Translate-es videóból. Nincs meg szerelem, vagy belehalok, ez az ugye? Viszont szerettem volna megmutatni országnak, világnak, hogy én tényleg szeretnék műsorvezető lenni, és hogy mit tudok. Ez úgy gondolom, hogy nagyjából sikerült, de hogyha nem is, az biztos, hogy rengeteg olyan embert ismerhettem meg, akik számomra meghatározó személyek, például Lékai Kis Ramónát, aki ugye az X-faktor műsorvezetője volt. Nagyon nagy élmény volt vele találkozni. Ennek az ismertségnek köszönhetően Lékai Kis Ramóna meglátta bennem a tehetséget, ugyanis a Hyundai-jal közös projektjében egy mentoráltat kerestek, és Ramóna engem látott a legtehetségesebbnek erre a posztra, és hát ennek köszönhetően egyébként a Reggeli című műsorban is kipróbálhattam magamat országvilág előtt, mint műsorvezető. Hát higgyétek el, hogy nagyon nagy élmény volt, ugyanis tényleg ott az egy élő műsor volt, és ott minden komoly volt, és nem az volt, hogy akkor én most otthon felvettem magamnak a telefonommal azt, hogy én beszélek, hanem az ott tényleg egy komoly reggeli műsor volt, és hát nagyon-nagyon élveztem, és onnantól kezdve meg aztán még tudatosabban bennem volt az, hogy ezt a pályát nekem folytatnom kell, hiszen hát olyan emberekkel voltam körülvéve, akik a szakmában jártas szakemberek. De hogy hogyan is tudja egy magamfajta fiatal kitanulni ezt a szakmát, és hogy egyáltalán hogyan tud elindulni, ezzel kapcsolatban visszakanyarodnék egy kicsikét a 11. osztályra, ahol elindultam egy kazinci szépkiejtési nevezetű versenyen, ahol megyei első helyezett lettem, aztán ebből adódóan következett a győri országos verseny, ahol szintén szép helyezést értem el. Ott találkozhattam olyan emberekkel, akiknek fontos a szép kiejtés, a beszéddallam, a beszédtempó, és hát hogyha a szakmában szeretnék dolgozni, akkor bizony ezeket mind-mind meg kell tanulnom, ugyanis szépen kell beszélni. Most hozzátok például próbálok minél szebben beszélni, szóval hogyha érdekel titeket, akkor mindenképpen az iskolátokban jelentkezzetek ti is ilyen hasonló versenyekre, és fejlesztétek magatokat, ugyanis hogyha a médiában szeretnétek dolgozni, akkor ez tényleg elengedhetetlen. De hogy hogyan is kerülök most én ide? Tavaly év februárjában jelentkeztem a Pécsi Tudományegyetem televíziós műsorkészítő szakára, ugyanis úgy gondolom, hogy nem elég az, hogy én tehetségesnek gondolom magamat, hanem ahhoz, hogy valójában ebben a szakmában dolgozhassak, ahhoz ki is kell tanulnom ezt. Ezért, hogyha bennetek is van ilyen vágy, hogy van egy álmotok, amit meg szeretnétek valósítani, akkor mindenképpen keressétek egy olyan szakot magatoknak, amit titeket érdekel, és tanuljátok meg, ugyanis nem elég az, hogyha úgy gondoljátok, hogy ügyesek vagytok, hanem ezt valójában tényleg itt az egyetem keretein belül tudjátok elsajátítani. Legyen szó tényleg jogról, műsorvezetésről, műsorkészítésről, akár gyógytornász szakmáról, akár miről, tényleg az a lényeg, hogy ne tétlenkedjetek, tegyetek érte. Bízom abban, hogy az én storytime-os videóm kellően inspiráló volt arra, hogy ne habozzatok és tegyetek az álmaitokért, és hogyha ez így volt, akkor remélem, hogy jövőre találkozunk a
Pécsi Tudományegyetemen. De addig is iratkozzatok fel a YouTube csatornánkra, és kövessetek minket a TikTokon, Facebookon, Instagramon, és a pécsiegyetemisták magazinja.hu oldalon is. Sziasztok!